Szóval jó reggelt kívánok mindenkinek! Ez az AutoID Akadémia 8. felvonása már. Ma Nagy Zsolt fog nekünk vendégelőadóként egy prezentációt tartani az Enterprise Home Screen, illetve PTT megoldásokkal, alkalmazásokkal kapcsolatban. A mai webinár első körben elsősorban az értékesítő kereskedő kollégáknak szól, de természetesen tartalmazni fog olyan utalásokat, megoldásokat, amik picit már a mérnöki részre is kacsingatnak. A 2 hét múlva a következő alkalommal fogunk egy kicsit technikai mélységekbe belemenni, kifejezetten a kereskedő kollégáknak. Aki mind a 2 rendezvényen itt van, annak lehet, hogy lesz majd ismétlődő információ, de hát ismétlés a tudás, hogy jöhetnék a régi közhellyel. Zsolt, én át is adnám neked a szót. Jó reggelt kívánok én is mindenkinek. Remélem, hogy mindenki éppen és egészségesen van jelenleg, hiszen, mint látjuk is, a helyzetet egyre jobban idézőjelbe szigorítanak a környezetben, ezért sajnos nem tudunk továbbra sem személyesen találkozni. Viszont szeretnénk folytatni ugye a webinár sorozatunkat. Itt az előbb említettem, mielőtt belevágnánk a mai témába, említettem, hogy tervezzük, hogy november során lesz egy speciális webinár, amikor az elmúlt időszakban bemutatott termékek, megoldások kerülnek terítékre. Azt gondolom, hogy az mindenképpen egy nagyon hasznos lesz, hiszen tényleg számos eszköz és szoftver került bemutatásra, amelyeket érdemes, azt gondolom, áttekinteni. A mai alkalom annyiból gondolom, hogy rendhagyónak tekinthető, hiszen egy picit visszanyúlunk, de azért nyúlunk vissza időben, hiszen a Mobility DNA 2.0-ra koncentrálva már viszonylag keveset beszélünk a mai nap komponenseiről, viszont kereskedelmi oldalon azt látjuk, hogy mind Amerikában, mind pedig Nyugat-Európában egyre közkedveltebbek ezen termékkomponensek, illetve azzal, hogy a Zebra megváltoztatott bizonyos termékeknek a besorolásához tartozó szoftvertámogatást, ezért mindenképpen érdemes róla néhány szót beszélni. Én azt gondolom, hogy múltkor, akik benn voltak az előadásban, már láthatták ezeket a diákat, nem is szeretnék vele túl sok időt tölteni az elején, és utána szeretnék konkrétan átlépni a magukra, azokra az alkalmazásokra, amiről a mai nap bővebben lesz szó. De emellett mindenképpen meg kell említeni, hiszen a bemutatásra került eszközök mind a TC21-26-os sorozatra vonatkozólag, mind az MC22-os sorozatra vonatkozólag a Mobility DNA támogatását megváltoztatta az Zebra, mint ahogy látjátok is, 2 fő csomag került kialakításra. Az egyik a Mobility DNA Professional csomag, amelyek installálva vannak az eszközökön eredendően, illetve ha nincsenek installálva, ingyenesen elérhetőek, nem szükséges hozzájuk licensz a használatukhoz. A másik rész pedig a Mobility DNA Enterprise csomag, amely mindenképpen további licensz hozzáadását igényli. Ennek tulajdonképpen azt gondolom, hogy az volt a két fő oka van. Az egyik fő ok az abból származik, hogy itt a középkategóriás és a belépő szintű eszközök közötti különbségtételt azt ki lehessen jobban hangsúlyozni, hogy nem csak hardwareben, hanem a szoftveres támogatottság tekintetében is különbség van. Másrészről pedig ennek van egy fordított nézete is, miszerint mint minden szoftveres cég is a különböző fejlesztések költségeit azért szeretné, hogyha megtérülne, viszont nem szeretné olyan felhasználókra ráterhelni, akik valószínűleg nem fogják használni ezen komponenseket. Ezért került bevezetésre. Hogyha megnézzük a professional csomagot, akkor egyrészt látszik, hogy alapvetően tradicionális elemek szerepelnek benne.
Itt mindenképpen kitérnék ismételten az MX-re, hiszen ez egy misztikus ködbevesző valami volt az elmúlt időszakban, és sokan nem tudták tulajdonképpen elmagyarázni az ügyfelek számára, hogy mi ez, és azt gondolom, hogy az egyik legfontosabb komponensünk volt az elmúlt időszakban. Ez az a speciális fejlesztés, speciális layer, amelyet a Zebra fejleszt az Androidba, és ez különbözteti meg egy konzumer Androidtól tulajdonképpen, vagy legalábbis az eredeti Google által fejlesztett Androidtól a Zebra által forgalmazott és biztosított operációs rendszereket, és erre támaszkodnak le a különböző megoldások. A Data Wedge-et ismeritek, a szkennelés és adatgyűjtésnek a támogatását, a szoftveres engine tekintve, StageNow-ról múltkor volt szó. Én azt gondolom, hogy egy nagyon fontos deployment eszköz lehet, egyre többen ismerik fel az előnyét és lehetőségeit. Az EMDK kitről csak gyorsan annyit, hogy a developer portálon, és ezt mindenképpen kereskedőként is érdemes hangsúlyozni és átadni információként a felhasználók számára. A pre-sales folyamat során is, hogy ingyenesen elérhető, használják a developer portált, nézzék meg, hogy mennyiben tud számukra segíteni mintakódokkal, fejlesztőkittekkel, mindennel együtt, amelyek természetesen ingyenesen elérhetőek. És a mai egyik témánk is természetesen a Professional csomagnak a tagja, és az Enterprise Home Screen nevű megoldás, amellyel lehet kontrollálni az eszköz hozzáférhetőségét, illetve az eszközön telepített alkalmazások, ezek akár eredeti gyári alkalmazások, akár a felhasználók egyedi megoldásainak a hozzáférhetőségét lehet kontrollálni, és azt gondolom, hogy egy olyan környezetet lehet kialakítani, amely ismételten megkülönbözteti a konzumereszközöktől, onnantól kezdve az Enterprise kategóriába eső eszközt, hiszen az egyik legnagyobb problémának tartjuk, hogy amikor most ránéz, egyrészt előnynek, másrészt problémának, amikor ránéz valaki, aki mondjuk Android alapú eszközt használ, ránéz egy ipari eszköznek a kijelzőre, és azt mondja, hogy ez teljesen olyan, mint az enyém, és ez természetesen is indítja azt a folyamatot, hogy akkor ő már tudja is ezt konfigurálni, és szeretné is, és szénné konfigurálják az eszközöket, néha olyan beállításokat használva, és olyan telepítéseket használva, aminek nem túlságosan örül az IT támogató csapat. Most ennek a korlátozására az Enterprise Home Screen elérhető. Mint ahogy említettem is, ezen csomagnak a tagjai ingyenesen elérhetőek, semmilyen további költséget nem jelentenek a felhasználó számára. Itt azért szeretném fölhívni a figyelmet arra, hogy igen, úgymond előlicenszelten elérhetőek, tehát a Zebra ezt intézi saját berkein belül, viszont azt, hogy elő vannak-e installálva, ez azért nem teljesen egyértelmű. Például az Enterprise Home Screen esetében kifejezetten ajánlott a Zebrának a weblapján megnézni az Enterprise Home Screen-nek az oldalát, ahol egyrészt a TechDocs-hoz hozzá lehet férni, ami egy részletes leírás az Enterprise Home Screen installálására, használatára, konfigurálására vonatkozólag, másrészt pedig le lehet tölteni az aktuális verziót, és az aktuális verziónak a letöltése azért is nagyon fontos, hiszen számos esetben lehet olyan variáció, amikor több különböző BSP-vel vagy Android főverzióval rendelkező eszköz esetében különböző verziókat találunk az eszközökön, de szeretnénk homogénné tenni, meg kell nézni, hogy milyen lépcsőben lehet ezt megtenni, és hogyan kell ehhez letölteni az APK-t az Zebra oldaláról, és utána valamilyen úton, módon ezt el kell juttatni magára az eszközre. De erről majd a későbbiekben lesz szó. Ha tovább megyünk, és ez nagyon fontos ebben az esetben, a Enterprise licensz keretén belül további olyan alkalmazásokhoz lehet hozzáférést szerezni, illetve lehet elkezdeni a használatát, amely az eszközöknek egy része telepítve van, csak természetesen közli az indításakor a felhasználóval, hogy kérjük a licensz kulcsokat, töltse fel az eszközre, és utána fog működni. Másrésztről viszont nem biztos, hogy mindenki számára szükségesek, illetve mindenki szeretné minden eszközén használni.
Ilyen például a Very Free Wi-Fi funkcionalitás, vagy Wi-Fi analitikai szolgáltatást nyújtó alkalmazás, amit most már több esetben látjuk felhasználóknál, hogy nem mindenki szeretné használni, vagy nem minden eszközön szeretnék, hogy futtatásra kerüljön. Például tudok példaként olyan ügyfelet mondani, aki föntart 3-4-5 olyan eszközt, amelynek a IT teszteléshez, például egy Wi-Fi infrastruktúra teszteléséhez szükséges, és ők az időszakban használják. A többi eszköz pedig egy normál standard a Google által biztosított Wi-Fi támogatás keretein belül tökéletesen tud működni, mindenféle egyéb extra költség nélkül. Ennek ellenére természetesen előfordulnak olyan esetek, amikor például akár a hálózat minősége miatt, vagy olyan alkalmazás használata esetében, amely megkívánja a stabil és minél jobb Wi-Fi szolgáltatás igénybevételét, akkor szoktuk javasolni, hogy bizony át kell térni, és használni kell a Very Free Wi-Fi komponenst, ami természetesen tartalmaz ezt a mellette lévő Full Fusion szolgáltatást is, ami, mint aki már régebb óta zebrázik, tudja, hogy a Fusion az a Zebrának a saját fejlesztése, még Motorolás időszakból érkezett, mind a Windows alapú, mind az Android alapú eszközökön megtalálható, és nem a Microsoft és a Google által biztosított Wi-Fi driverek kerülnek ilyen esetben használatra, hanem a Zebra által fejlesztett professional modulok. Tehát még egyszer nagyon fontos, hogy ha és amennyiben ajánlotok valamit az ügyfélnek, és demóra visztek ki eszközt, akkor a következőt tehetitek. Egyrészt ki lehet vinni magát az eszközt egy alaphelyzetben, és átadjátok. Ha ilyen esetben negatív visszajelzéseket tapasztaltok, például a Wi-Fi-vel kapcsolatban, akkor lehetőség van arra, hogy rendeljetek demo licenszet. Ez a demo licensz azt hiszem, hogy 5 eurócentbe kerül, tehát hatalmas tétel a használhatósága. Azt hiszem 90 napos a demo licensznek az érvényességi ideje, amit föl lehet tölteni az eszközre, és innentől kezdve akkor a felhasználó, mint hogyha tehát tulajdonképpen Enterprise licenszel rendelkező eszközként tudja használni és tesztelni. Vigyázni kell nagyon, hogy abban az esetben viszont, hogyha az eszközön fönn van az Enterprise licensz, úgy teszteli a felhasználó, adott esetben átmegy a teszteken, egy adott ügyfélnél az eszköz, nagyon tetszik, nagyon jó, stb. Majd az árversenyben egyszer csak azt gondolja, vagy az ügyfél, vagy adott esetben a kereskedő oldalon, hogy hoppá, akkor itt lehetne faragni, mert kell ez a licensz, nem kell ez a licensz, akkor tapasztalhatnak bizonyos típusú problémákat, itt gondolva például kifejezetten a Wi-Fi oldalára, vagy akár a multi-barcode scanning oldalra, hogyha előtte egy ilyen funkcióitást használtak a Data Wedge-en belül, akkor természetesen meg fognak lepődni, hogyha a későbbiekben érkező eszközökön nem lesz ez a licensz, akkor nem fogják tudni használni ezt a funkcióitást. Röviden úgy gondoltam, hogy ennyit mondanék el mindenképpen erről a két kategóriáról, és ez nagyrészt a belépő szintű eszközök esetére vonatkozik. Tehát a közép- és felső kategóriás eszközök esetén ott nincsen ilyen típusú megszorítás, ott a Mobility, ott a OneCare csomag vagy a TSS csomag megléte mellett tökéletesen használható minden egyes alkalmazás. Itt a TC20-as, az MC, tehát a TC21-26 vagy az MC20X-es eszköznek a vásárlás esetén hiába van OneCare csomag mellette, vagy TSS, az nem jelenti azt, hogy az Enterprise licensz is rendelkezésre állna. Menjünk tovább viszont, és a mai másik témánk, ez a Workforce Connect eszköz vagy megoldásról szólna tulajdonképpen, amelynek ebben az esetben 3 tagját is láttok ebben a Mobility DNA licensz
lehetőségei között, és gondolom, hogy számos ember számára, aki biztos többen is hallottátok már, én szoktam emlegetni mostanában minden prezentációban, ha szóba kerül a Workforce Connect, ki szoktam rá térni, de ennek próbáljuk minél több helyen elmondani, hogy senkit ne érjen meglepetést, hiszen eddig a Workforce Connect Push-to-Talk Express verziója ingyenesen elérhető volt az eszközökön, előtelepítve, előlicenszelve, tehát ezzel nem volt semmilyen probléma, mindenki tudta használni. Ez megváltozott, és ez azt jelenti, hogy licensz szükséges, és minden kategóriás eszköz esetében licensz szükséges a használatához, tehát lehet ez TC5-ös sorozat, lehet ez TC77-es sorozat, mindegy ilyen csomag. Ebben az esetben szükséges licencet vásárolni akkor is, hogyha az Express csomagot szeretnétek használni. Majd később elmagyarázom, hogy mi a különbség adott esetben a Pro és az Express között. Mint látjátok, a Push-to-Talk Pro mellette ott is csillaggal vagy mindenképpen szükséges, és mellette a Workforce Connect-nek a Voice változatát látjátok, tehát magyarul a Workforce Connect családba tartozó 3 komponens van egymás mellett. Itt szeretném fölhívni a figyelmet arra, hogy természetesen ez is licenszköteles, tehát ide elvileg 3 csillagot kellett volna rakni, az 1-et és a 2-t, és mellé tették a Mobility DNA Enterprise licensz szükségességét. Most megpróbálom nektek összekötni ezt a 2 részt. Úgy képzeljétek el, hogy ugye fönt a TC5-ös meg 7-es sorozat esetében ott nincsen ilyen Enterprise licensz csomag egyáltalán, tehát magyarul ott rendelkezésre áll minden alap, csak maga a Push-to-Talk Pro, Voice és Expressnek a licensze szükséges, attól függ, hogy melyiket szeretné a felhasználó használni, tehát melyik megfelelő az ő elvárásainak. Míg a belépő szintű eszközök esetében, amennyiben szeretnék használni ezen csomag komponenseit, akkor mind a 3-hoz kell licensz, de a Workforce Connect Voice-hoz még mindenképpen hozzá kell adni az Enterprise licensz csomagot is. Nekem volt egy több mint 40 levélből álló levelezési sorozatom az elmúlt időszakban, mert mindenki másként fogalmazott, és a Push-to-Talk Prohoz pedig erősen ajánlottnak nevezte több technikai szinten a fejlesztői csoportban lévő kollégák, mondván, hogy bizony a hang átvitel esetében szükséges lehet egy jobb Wi-Fi szolgáltatást biztosító megoldásra, és ezek esetében erősen ajánlottnak tekintett. Menjünk tovább. Hogyha megnézzük a Workforce Connect csomagnak, ahogy említettem is, a Pro változat, mint Push-to-Talk Pro változata, ennek természetesen van egy Secure Text Messaging változat, vagy szolgáltatás része, és a Voice kommunikációs megoldás áll rendelkezésre. Felhasználótól függően tudni kell, hogy mire szeretnék használni. Ha annyiban szeretnék használni a csomagot, hogy ők egy ilyen walkie-talkie jellegű felhasználásban, kizárólag a vállalaton belül, viszonylag zárt mennyiségű ember használná, és megfelel valamennyi csoport, tehát egy szűkebb csoport mennyiség, különböző kommunikációs csoportok, például takarítók, adott esetben karbantartó, vagy bármi egyébként külön csoportba lehet rendezni, és ezeknek a kommunikációját külön rendezni, akkor a Push-to-Talknak az Express verzió tökéletesen megfelelhet a számukra. Ha azonban szeretnének kilépni, és ezek a cégek megpróbálják egyazonos platformra terelni a kommunikációjukat, és ezzel kapcsolatos adatforgalmukat, ez azt jelenti, hogy nem csak Zebra eszközök esetében, hanem más eszközök esetében is, akár iPhone, akár egyéb consumer Android, vagy más Enterprise Android eszközök esetében szeretnék használni, de még mindig továbbiakban is csak és kizárólag ilyen push-to-talk, tehát ilyen walkie-talkie jelleggel, akkor már mindenképpen a Workforce Connect-nek a Push-to-Talk Pro csomagjára van szükség ebben az esetben.
Amennyiben a hangkapcsolat nem megfelelő, hiszen számos esetben zavaró lehet ez a walkie-talkie jellegű működés, miszerint amikor nyomom a gombot, akkor tudok beszélni, és ugyan ki lehet alakítani one-to-one vagy one-to-group jellegű beszélgetést, de akkor is ez egy viszonylag nem olyan simán működő, vagy sima felhasználó, tehát nem egy hosszú beszélgetésekre létrehozott megoldás, mint mondjuk adott esetben, ha ránézünk a mobiltelefonunkra, tudjuk, hogy számos esetben most már akár órákon keresztüli kommunikációt tud biztosítani. Most csak gondoljunk el a mai vírusos helyzetben, számos esetben home office-ban sokszor telefonról bonyolítjuk le a forgalmat. Ebben az esetben viszont be lehet vonni a Workforce Connect-nek a voice kommunikációs csatornáját, amely már egy teljesen hangalapú, mint hogyha tényleg telefonon beszélnénk típusú lehetőségeket biztosít a számunkra. Ez viszont azt jelenti, hogy mégis meg tudjuk különböztetni attól, hogy mit jelent az, hogy mobiltelefonunk van-e vagy sem. Nem tudom, hogy hányan vagytok, akik keresik mindig azt a csatornát, különböző csatornákat, hogy milyen oknál fogva azt mindenkire rábízom, hogy mégis használjunk olyat, ahol nem hallgatnak le bennünket, nem viszik el az üzleti titkainkat, biztosítva van, tehát mondjuk egy security csatornán keresztül titkosítva történik a kommunikáció. Másrészt nagyon kombinálva, tehát akár egy normál asztali IP-telefontól kezdve, mobiltelefonokon keresztül, az asztali PC-t tekintve, akár egy walkie-talkie jellegű eszközt tekintve lehet egy azonos platformra helyezni a kommunikációt, és ezt egyébként szokta is az Ebra úgy mondani, hogy One Communication Platform, amely segíthet abban, hogy tulajdonképpen egy vállalat egy totálisan egységes kommunikációs csatornát tudjon kialakítani tulajdonképpen. Menjünk tovább, és nézzük meg egy kicsit részletesebben. Itt lehet látni a jobb oldalon egyébként felületeket, ami a Push-to-Talk Pro-ra, tehát ezt még egyszer mondanám, hogy ez kifejezetten abba az irányba megy, hogy ilyen walkie-talkie alapon menjenek a dolgok. Lesz később egy összehasonlító slide, amiben a Push-to-Talk Pro és Push-to-Talk Expressnek az összehasonlítását meg tudjuk tenni. Minden esetre lehet látni a megoldás tulajdonságain belül, hogy akár one-to-one, akár one-to-group, akár side-to-side, és a többi kommunikációt biztosít. Nem kötelező, tehát nincsen különösebb, én azt gondolom, hogy ez Magyarországra nyugodtan mondhatjuk, hogy limit nélküli a felhasználók száma. Tehát 60 000 felhasználót én nem tudom, hogy Magyarországon bármelyik cég föl tud-e mutatni, de azt gondolom, hogy nem. Összességében rengeteg figyelmeztetést, előrejelzést képesek használni a felhasználók, és lehet küldeni olyan üzeneteket, amelyek egy csoportnak szólnak, időzítetten jönnek. Például van olyan cég, aki használja ilyen napüzenetet címmel, amikor valamilyen típusú olyan belső marketing üzenetet szeretnének átadni, amire aznap figyelni kell, és ezt hogyan lehet könnyedén leteríteni. És ahogy mondtam, nagyon fontos, hogy titkosított tulajdonképpen mind az üzeneteknek, és ez azt jelenti, hogy mind az írásos üzeneteknek, mind pedig a hangátvitelnek a csatornája titkosított, tehát a lehallgatás az ha még a külső csatornára is megy, és ezt mutatnám azt, hogy például egy sima a mobiltelefonon használható. Erre szoktam mutatni, amikor élőben vagyunk, meg szoktam mutatni, hogy nekem iPhone-on van, és azon is fönn van a Push-to-Talk Expressnek is, meg a Push-to-Talk Pro-nak a kliense is ebben az esetben, és én tudom használni természetesen. De ez licensztől függő, tehát mikor milyen állapotban van sajnos az én eszközöm is. Nézzük viszont a jobb oldali képet. Egyrészt
egyrészt lehet látni egyébként a felhasználókat és a csoportokat, hogy milyen státuszban vannak. Tehát ez is megkülönbözteti mondjuk egy sima rádió walkie-talkie-tól, hogy ott ugye nem tudjuk, hogy a túloldal milyen állapotban van, nem tudjuk, hogy ki milyen státuszban van. Ez egy picit hasonlít arra, amikor akár a PC-n használunk, akár Skype-ot, Teams-et, vagy egyéb megoldást, hogy ott mindenképpen van egy státusz, amiben látjuk, hogy egy adott illető elérhető, nem elérhető, meetingen van, foglalt, mit csinál, stb. Ez itt is meg lehet tenni. Ami nagyon érdekes, az a legalsó kis kép része, ugyanis magán a hálózati adatokon keresztül ő képes egy hozzávetőleges helyet mutatni, hogy hol helyezkedik el az illető adott pillanatban. Na most ezt persze mondhatnánk, hogy hát nem szeretnénk még miért, hogy most a cégen belül tudják, hogy hol vagyunk, de igen, számos esetben mutatkozik előny, amikor magában a workflow-ba beillesztenek egy olyan tudást, aminek a segítségével tudjuk, hogy egy adott illető hol van, vagy meg tudjuk nézni, hogy hol helyezkedik el adott egy gyárterület, logisztikai központ esetében, és a megfelelő kollégát tudjuk megkérni arra, hogy segítsen, mert ő a legközelebb, vagy tudunk csoportos beszélgetés során hivatkozni arra, hogy a X illető helyezkedik el azon a területen, és legyen szíves, minél gyorsabban segítsen. Ezt nagyon nehéz átfordítani a felhasználók számára időbe. Ez azt gondolom, hogy főleg Magyarországot tekintve még kicsit még gyerekcipőben jár a dolog, de azért a vírus előtti időszakban nagy mértékben éreztük, és kaptunk olyan visszajelzést a felhasználóktól, hogy bizony, egyre jobban növelni kell a hatékonyságot, mert munkaerőt már nem nagyon tudnak növelni. Egyrészt azért nem tudtak, mert nincs, tehát nem elérhető, másrésztről pedig azért, mert egyre drágább a munkaerő, ezért mindenki megpróbál hatékonyság növelés irányába elmenni. Ennek például az egyik komponense az, hogy minél gyorsabb reakció, és minél jobban ki tudjuk használni azokat az erőforrásokat, amik rendelkezésre állnak. Ennek egyik módja az, hogy tudjuk, hogy hol van, és minél gyorsabb kommunikációt tudjunk biztosítani. Na, ami viszont fontos, hogy a Pusztító Pro-nál látszik, hogy Wi-Fi és mobil hálózaton is tud működni. Ez azt jelenti, hogy nincs bezárva természetesen csak a vállalati infrastruktúra környezetébe. Ez persze fölvet security kérdéseket, és a security kérdések esetén a másik nagy kérdés az az, hogy hogyan is működik ez. A Workforce Connect esetében nem tud a Zebra on-premise jellegű megoldást biztosítani. Ez azt jelenti, hogy nem tudjuk letelepíteni a megoldást egy adott felhasználóhoz. Majd fogok mutatni nektek egy kis ábrát, ami nyilvánvalóvá teszi, hogy miért nem tudja ezt a Zebra megtenni, hanem cloud alapú megoldásként ajánlja a felhasználók számára, nagyon jól dokumentálva mindent, milyen portokon, milyen kommunikáció zajlik, mit kell megnyitni, mit kell lezárni, és a többi. Tehát ez egy nagyon jól dokumentált rész. És ugye software as a service-ként egyre több megoldást használnak a cégek. Én azt gondolom, hogy Magyarországon még inkább a multicégekre jellemzőek, de egyre több magyar vállalkozás is rájön arra, hogy képtelen lépést tartani állandó hardware beruházással a különböző szolgáltatásokkal, és sokkal egyszerűbb tulajdonképpen egy ilyen megosztott szolgáltatást igénybe venni. Reméljük, hogy egyre többen fognak megbízni tulajdonképpen a felhő alapú megoldásokba, és ezeknek az egyike a Workforce Connect is. Látszik, hogy alul mind Android, mind iOS, mind Windows alapú eszközök esetében használható, természetesen a megfelelő kikötésekkel, és azt gondolom, hogy, és ami még nagyon fontos, hogy a Workforce Connect Pro esetében meg lehet azt tenni, hogy a felhasználó, ha szeretné kipróbálni, akkor lehet igényelni demo licenszt az ő számukra is. Egy nagyon egyszerű tulajdonképpen a megadása, mert a form kitöltéséhez semmi egyéb másra nincsen szükség, mint arra van szükség, hogy
a felhasználókat, illetve a felhasználókat csoportokba rendezve kialakításra kerüljön, hiszen ilyenkor nem adják át a felhőben lévő megoldásnak a vezényletét a felhasználó számára teljes egészében, ezért ezt ki fogják alakítani a Zebrának a szakemberei, és utána lehet csatlakozni tulajdonképpen a megoldáshoz, és lehet használni a megadott időtartamon belül. Kis összehasonlítás, és nagyon fontos, mert azt gondolom, hogy ezt nagyon kevesen szokták az első pillanatban vizsgálni, hiszen egy demo időszak alatt általában viszonylag kevés eszközön hajtanak végre teszteket, ezért hiába van mondjuk egy push-to-talk express tesztünk és működik teljes mértékben jól, ez nem biztos, hogy egy nagyobb infrastruktúra felhasználás mellett, vagy több felhasználó mellett ez jól fog működni. A push-to-talk expressnek a megoldásnak az egyszerűsége és előnye az, hogy peer-to-peer megoldás. Ez azt jelenti, hogy nem kell cloud alapban kilépni a vállalati infrastruktúrából, viszont ehhez társul számos korlátozás is, például a felhasználók száma, azt, hogy egy subneten kell, hogy legyenek, csak Wi-Fi támogatást van, szembe a PTT tehát a PTT Pro-val szembe, ahol említettem is, hogy ott már ki lehet lépni a normál standard Wi-Fi környezetből. Nincs szöveges üzenet küldésére lehetőségünk, és csak így néhány dolgot még kiemelve, ami nagyon fontos, hogy csak 32 darab gruppot lehet létrehozni, míg mondjuk a Pro verzióban 250-ig lehet bővíteni a gruppoknak a számát. És hát maga a hívás kialakítása is például nincs lehetőség tisztán one-to-one jellegű kommunikációra, hanem ott tényleg a teljes csoport hallja a megkeresést. Válaszolni ugyan lehet már privátban, de önmagában az Expressnek számos korlátozása van. Ezeket nagyon fontos figyelembe venni, és amikor egy felhasználó azt mondja, hogy neki ilyen típusú megoldás kell, és ajánlotok, akkor tudni kell, hogy igen, alapból tudja a walkie-talkie funkciót, igen, ez az alapvető válaszkereskedelmi oldalról is azt gondolom, hogy ez helyén való is, hogy igen, tudja, de, és itt kell folytatni, tehát amikor adott esetben árazásra vagy egyébre kerül a sor, akkor tudnia kell a felhasználónak, hogy milyen esetek közül választhat, és ott milyen korlátozások mellett történhet. Voice esete. Áttérek egy olyan részre, ami nagyon sokáig körbeveszett, hogy most miért nem a Pro, és miért kell nekünk itt ez a voice-os rész, és hogyan fogjuk mi ezt tudni használni. Most ebben az esetben egy kicsit annak kell, hogy önmagában is megáll, tehát nem kell, hogy legyen valakinek Workforce Connect Pro-ja ahhoz, hogy voice-ot tudja venni, tehát van, aki csak adott esetben voice irányba megy. Ez egy teljesen hangalapú kommunikációt tesz lehetővé, méghozzá a multicsatornás módon. Ez azt jelenti, hogy hangalapú hívásokat, ahogy említettem, akár PC-ről, akár mobiltelefonról, akár olyan eszközről, amely eszközben nincsen SIM-kártya, hanem csak tisztán csatlakozik a Wi-Fi hálózathoz, és ez tipikusan ugye a billentyűzettel ellátott eszközeink nagy részénél így van, hogy csak Wi-Fi hálózati támogatása van, tehát nincs benne mobil internet elérési lehetőség, vagy adott esetben hangkapcsolatra nincs benne lehetőség. Ezért én azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó megoldás lehet. Ha viszont mind a két megoldás komponens él egy adott cégnél, tehát a Pro is és a Voice része is telepítve van, akkor ezek integráltan használhatók, minden előnyével egyetemben, és ez nem azt jelenti, hogy nem külön megoldásként jelenik meg a felhasználónak, de ugyanazt a csoport és ugyanazt a user és egyéb információt tudjuk használni a háttérben, mint hogyha
akár az egyiket külön, vagy akár a másikat külön használnánk. Nagyon fontos lehet, hogy a felhasználónak amennyiben van PBX-e, akkor ott történik meg az integráció abba az irányba a hálózattal, és ez viszont egy picit korlátozást jelent, tehát ezt mindenképpen le kell ellenőrizni, hogy a felhasználónál milyen erőforrások, milyen infrastruktúra elérhető, és annak a tudatában lehet ajánlani az eszközt a felhasználó számára. Hogy miket tud, mint ahogy látjátok is, fönt azt, hogy különböző, akár shared, akár átirányított hívásokat, amit ugye egy mobiltelefonról például nehezen tudunk átirányítani, vagy lehet, de ott ezek általános átirányítások, itt közvetlenül meg lehet tenni, holdra lehet tenni hívás közben, ugyanúgy, mint egy mobiltelefon esetében, ami nagyon fontos, hogy itt is titkosított csatornán folyik a kommunikáció. Hát az elmúlt időszakban én számos olyan hívást kaptam, amikor megkértek, hogy menjek át mondjuk egy szignálra, vagy egy más csatornára azért, hogy nehogy véletlenül vállalati információk kerüljenek ki a külső részbe. Ez például feloldható egy ilyen megoldással is. Mi az, ami tulajdonképpen előnyt nyújthat, és mondjuk lehet csökkenteni valamilyen típusú költséget, vagy amivel meg lehet indokolni, hogy szükség lehet az adott alkalmazásra, és hogy lehet észrevenni, hogy ez szükséges lehet. Hát a Push-to-Talk Pro esetében én azt gondolom, hogy a profi walkie-talkie rádiós rendszerek költségei nagyon magasak. Nagyon drágák ezek az eszközök, és ha már úgy is rendelkezünk adott esetben egy akár enterprise környezetű eszközzel, amelynek a hangtechnikája természetesen teljesen más kiépítettségű, mint egy konzumer eszközé, akkor tulajdonképpen már eleve biztosított, és egy eszközben meg lehet oldani. Másrészt nem kell, hogy úgy kinézzen egy adott felhasználó, mint a karácsonyfa, ami azt jelenti, hogy több eszközt kell magával vinni, hanem egy eszközön belül meg lehet valósítani. Ez azt jelenti, hogy az illetőnek növekedhet természetesen a rendelkezésre állása, a termelékenység része, időt lehet megtakarítani, és ahogy említettem, ez valószínűleg nagyon fontos lehet. Én azért azt gondolom, hogy ez a vírusos időszak szépen le fog csengeni egy idő után, reméljük, és hogy minél hamarabb, és reméljük, hogy mindenki egészségben túl lesz rajta. Ennek ellenére, tehát hogy ez mindenképpen elő fog kerülni, én azt gondolom ismételtem. Ezeknél a rádiós rendszereknél havi frekvencia-béleti díjat is fizetni kell. Igen. Egyetértek Gáborral. Ha jól ismertem fel a hangodat, mert nem láttam, Gábor, akkor te szoktam. Tehát, hogy igen, tehát számos olyan költség van, ami megjelenik. Na most, hogyha voice irányba megyünk el, akkor természetesen rögtön fölmerül az a kérdés, hogy milyen eszközöket fogunk tudni használni ismételten, illetve hogy mennyire, most csak egy példát tudok nektek rámondani, számos olyan helyzetben voltam, amikor például lerakadták velem a gyár elején a mobiltelefont, és a felhasználóknak se engedik be a normál mobiltelefont, és mégis tudniuk kell kommunikálni olyan felhasználókkal, akik viszont mondjuk irodai környezetben kint dolgoznak, és továbbra is szeretnének kommunikációt folytatni, és hangalapú kommunikációt, és nem csak néhány soros vagy rövid hangüzeneteket tenni, hanem ennél kicsit hosszabbat, akkor ott esetben át lehet terelni, de természetesen ennek az ellentéte is igaz lehet, ami szerint azt mondja a felhasználó, hogy én nem szeretnék azért külön eszközöket vásárolni, neked külön egy mobil eszközt és külön egy enterprise eszközt, akkor egy eszközbe lehet behozni. Itt föl szeretném hívni a figyelmeteket, hogy nem tudom, hogy láttátok-e azt a bejelentést PNB oldalon, ami az EC5055-ös családnak a bejelentése.
Volt egy EC55-ösöm egy-két hétig, de most vissza kellett küldenem Angliába. Ez talán az első olyan eszköz, amit a kezembe vettem, és azt mondtam, hogy ez már azért nagyon-nagyon hasonlít arra, hogy akár konzumer területen is tökéletesen használható. Tehát az eddigi előadásaimban mindig mondtam, hogy lehet, hogy akár egy konzumer eszköz sokkal szexibb adott esetben, erre az eszközre már azt lehet mondani, hogy ez bár bármilyen környezetben azt gondolom, hogy megállja a helyét. Viszont hozza mindazokat a tulajdonságot, amely az Zebrától az Enterprise környezetben megszokottak, és azt gondolom, hogy ez egy nagyon erős mondás lehet a későbbiekben, hogy tudunk adni olyan eszközt, amely akár irodai felhasználás, vagy ilyen szemiragid felhasználásra kell, hogy rendelkezésre álljon, és mellette tudja mindazokat az alkalmazásokat fogadni, amit a Zebra biztosít. Ami nagyon fontos lehet, és ami azt gondolom, hogy az egyik fő kérdés, ami megjelenik, legalábbis az eddigi teszteink alapján ez mindig megjelent, hogy oké, de nálunk az eszközöket, shared módon használják, tehát nincs dedikálva egy adott eszköz, mert ebben a műszakban ez az illető használja, a következő műszakban más. Természetesen vannak dedikált eszközök is, de nagy részt vált az, hogy hogyan oldható meg az autentikáció része. Természetesen ez megoldható. És ráadásul az integráció a másik oldalon sokkal mélyebb kialakítást kapott, mint az eddigiekben. Itt főleg azt hiszem lesz is róla egyébként, egy pillanat most előbbre ugrok, az autentikációs oldalra, és főleg itt az alsó részt ajánlom a figyelmetekbe, hogy igen, a serial number alapján történik a licenszelés, de tudni kell, hogy a felhasználó hogyan tud átmenni tehát hogyan tud átjelentkezni az eszközök esetében, és bizony itt az Active Directory integráció jelenik meg nagyon erősen, mint a vállalati környezetekben nagy részt azért ezzel szembesülünk és találkozunk, ami azt jelenti, hogy nem az történik, hogy mindig gizinéniként lesz egy adott eszköz használatban, hanem bizony az autentikáció során fölveszi és letölti azokat a profilokat, amely profil egy adott felhasználóhoz tartozik. Ez lehet akár a kontaktlistától kezdve, az eddigi üzenetei, az eddigi logjai, és a többi minden egyéb, ezek mind fölkerülnek a profillal együtt, szinkronizálódnak az eszközre, és a felhasználó már úgy használhatja, minthogyha ez tényleg az ő egyéni eszköze lenne. És visszatérnék az előző részre, csak egy rövidként. Ez egy nagyon egyszerű magyarázata annak, hogy hogyan működhet tulajdonképpen a Workforce Connect-ben a profile management, és lehet látni, hogy tulajdonképpen itt a cloudban tárolódnak mindazok az adatok, és a felhasználó kezeli, tehát tudni kell, hogy miután kialakításra kerül a Zebra, átad minden hozzáférést a háttérben, illetve megtörténnek azok az integrációs folyamatok, amikor ugye a vállalati infrastruktúrában lévő például Active Directory szerver és az autentikációs vagy a directory integráció megtörténhet. Ezek után természetesen a Zebra Cloudból lehet a user configokat, a telefon configokat megtenni, tehát maga a Workforce Connect belső konfigurációját lehet innen vezérelni, és ezek töltődnek le a megadott irányba a már felhasználói kliensek számára. Ezek a kliensek nem web alapú kliensek, tehát ezek a kliensek natív applikációként vannak fönt a felhasználó eszközén, vagy tehát a licenszelt eszközön, és a használata ez alapján történhet meg. Ezen átlépünk. Elérkeztünk ahhoz a szlájdhoz, amely szlájd azt gondolom, hogy mindent elmond, azzal kapcsolatban, és egy jó magyarázatot képes adni a felhasználók számára, hogy miért is történik ezen szervereknek a használata a cloud alapon, és mi az, amihez a Zebra, tehát mi az, amit a Zebra ad hozzá. Kék területen látszik az, ami a felhasználói infrastruktúrából
jöhet rész. Ez természetesen itt a tűzfaltól kezdve a külön Active Directory-hoz kapcsolódó részek vannak, és maguk az eszközök, illetve hát maga a fizikai infrastruktúra része, tehát akár a Wi-Fi része, akár a PBX részen telepített komponensek. És lehet látni, hogy hát azért ettől jóval több minden szerepel kint, és maga a cloud megoldás biztosítja azt a részét, hogy a felhasználók természetesen, vagy az ügyfelek IT részéről bizonyos dolgok átkerülnek az ő kezelésükbe. Ez azt jelenti, hogy az összes tulajdonképpen konfigurációs rész, felhasználó felvétel, új eszköznek a licenszelése, a kontaktkezelések, tehát a háttérben lévő adatbázis kezeléstől kezdve nagyon sok mindent megkap a felhasználó. Viszont ami a bal oldal felé, ahogy megyünk, nem kell a felhasználónak azzal törődnie, hogy ne legyen Achilles sarka a rendszernek, hiszen ez a cég teljes kommunikációs csatornáját fedi, és ez egy klaszterezett megoldás legyen, megfelelően skálázott megoldás legyen. Egyik pillanatban a felhasználó szám még ennyi, majd utána szeretnénk bevonni egy második gyárat is az alkalmazás alá, sok emberrel, akkor most nekünk kell leduplikálni az erőforrásokat, vagy sem, ettől minden lehet tekinteni, és ezt mind az Zebra önmagától skálázza, teszi mögé a rendszernek attól függően, hogy az ottani, tehát a kinti szakemberek azt látják, hogy ezen forgalom esetéhez milyen erőforrások szükségesek, és mikor kell bevonni újabb erőforrásokat. Tehát én azt gondolom, hogy ez a megoldás sok mindent vesz le a felhasználók válláról, illetve hát felhasználónak tekintem ilyenkor az IT csoportot is egy adott cégnél, viszont maga a funkcionalitást természetesen megkapják a felhasználók. Most egy pillanatra, most kiugranék a prezentációból, és azt gondolom, hogy most meg is próbálok visszatérni egy picit élőben, mindjárt élesztem az eszközömet, és azt hiszem, hogy látjátok is. És elsősorban azt szeretném megmutatni a számotokra, hogy hogyan működik mondjuk egy Enterprise home screen. És itt most visszamennék, és ez a gyakorlati alkalmazásra lenne néhány példa. Amit most láttok, az én TC56-omnak a kijelzője. A kijelzőn 3 darab applikációt látok ebben a pillanatban, és semmi mást. Nem férünk hozzá semmilyen egyéb lehetőséghez, nem tudunk visszamenni, nem tudunk semmi egyebet tenni, nem tudok alámenni az Enterprise Home Screen felületének, ez egyébként a user mód. Van egyébként multi-useres módja az Enterprise Home Screen 4-es verziója, azt hiszem 3.25-től kezdve már rendelkezésre áll, amikor létre lehet hozni több csoportot és arra vonatkozó különböző konfigokat, vagy több usert és arra vonatkozó különböző konfigokat elérni. Na most, hogy hogyan tudom mindezt befolyásolni, hogy mi jelenjen meg a képernyőn, hát egyrészt több módon. Van cseles módja is a dolognak, illetve van távolról vezérelhető metódusa, és van egy nagyon egyszerű metódusa. Itt most, hogyha megnézzük a menüt, egyrészt meg tudjuk nézni a wirelessre vonatkozó információkat, meg tudjuk nézni például a eszközömben lévő akkumulátorra vonatkozó információkat, tehát ezeket nem titkoljuk el a felhasználó elől. Hozzáteszem, a wirelessre vonatkozó információkat azt hiszem lehet korlátozni egyébként, de itt van, hogy most jelenleg milyen módon csatlakozik, stb. Tehát ezek mind az információk rendelkezésre állnak. Ha grafikusan szeretnénk mindezt látni, akkor grafikusan is megtehetjük az i-betű. Tehát, hogy ez sokkal beszédesebb természetesen egy normál felhasználó számára. Illetve hát számtalan olyan lehetőség van, mint ahogy most is látjátok, amikor át lehet venni az eszköznek a képét, és ezen kép alapján nem kell akkor menükbe beugrálni az IT support kollégának, tehát a supportot biztosító kollégának se ahhoz, hogy lássa, hogy hopp éppen hogyan áll az eszköz és miként működik.
Tehát ez eleve egy nagy előny, és ezzel nem kell foglalkozni ebben a pillanatban, ez gyárilag rendelkezésre áll. Viszont én szeretnék használni egyéb információt, vagy egyéb szintet is, ezért most ebbe a pillanatban bejelentkeznék. Itt most én üresen hagytam a passwordre vonatkozóakat, tehát az admin passwordre vonatkozólag. Itt nem lehet megtenni olyat, mint az előbb említett WordPress Connect-nél, hogy én egy AD-val integráljam, és az AD-ból jövő hozzáféréseket biztosítsa. Tehát itt az admin login az egyszintű admin logot jelent, tehát ezt valószínűleg megtartja magának az IT. Most bejelentkeztem, egyből több minden látszik tulajdonképpen a felületen. Például látszik, hogy plusz jogosultságokat lehet hozzárendelni az admin részhez, ez egyrészt az USB debugging része, és a többi, és a többi. Ez most kereskedelmi oldalról nem hiszem, hogy különösebben érdekes, viszont mivel ingyenes a szoftver, és hogyha van demo eszközötök, és megkéritek az IT-t, hogy dobja fel rá, vagy a support kollégátokat megkéritek, hogy dobjon föl egy Enterprise Home Screen-t, akkor teljes nyugodtsággal lehet demózni tulajdonképpen. És most, hogyha megnézzük, és visszamegyek a felületre, azáltal, hogy beléptem admin jogosultsággal az Enterprise Home Screen alá, ezek után megjelent az összes szoftver, ami tulajdonképpen elérhető magán az eszközön ebbe a pillanatban. Ez az én demo eszközöm, tehát azért van rajta jó néhány olyan applikáció is, ami alapból nem szerepel mondjuk egy eszközön. És meg tudom mondani, hogy például most ebben az esetben a kalkulátor esetében én szeretném a user screenhez hozzáadni, egy nagyon egyszerű metódussal, most hozzáadtam a kalkulátort, mert mondjuk azt kérte az egyik felhasználó, hogy ő szeretne számológépet használni, mert kell a munkájához valamilyen oknál fogva. Most gyorsan, hogyha kijelentkezek, akkor lehet látni, hogy az előző képen hozzáadásra került a számológépnek az ikonja, és innentől kezdve tökéletesen tudom használni, és nem okoz gondot a felhasználónak. Most visszalépek természetesen. Ez a legegyszerűbb módja. Én ezt csak ilyen FAPAD metódusnak nevezem, amikor egy adott eszközön hozzá lehet tenni az adott alkalmazást. Mi történik a háttérben? Egy ilyen applikáció hozzáadása során megváltozik az úgynevezett konfigurációs fájl. Ez egy XML fájl. Az XML formátumot csak szeretném nektek megmutatni egy pillanatra. Nagyjából így néz ki, teljesen olvasható. Ez még az előző gyári oldalról lehúzott, tehát a gyári állapotról lehívott. Egyetlen egy dolgot írtam rá, és töltöttem vissza, átírtam, hogy mi legyen beírva a címsorba, és ha megnézitek, akkor címsorba tényleg be van írva ez a címsorba az én nevem, ebben az esetben, de mögötte mindent. Ebben a részben az általános beállításokat lehet megtenni, a többi részben pedig az applikációkra vonatkozóak. Természetesen, amikor én kézzel végrehajtok egy ilyen hozzárendelést, hogy azt mondom, hogy a kalkulátort adjuk hozzá az engedélyezett applikációkhoz, akkor ez konvertálásra kerül az XML fájlba, és ez nem úgy fog történni, hogy amikor az eszközt újraindítom, akkor onnantól kezdve már újra nem elérhető a kalkulátor. Ez a kalkulátor mindaddig elérhetővé válik, amíg ebben a háttérfájlban ez belekerült, mint engedélyezett applikáció. Na most ezt a fájlt le lehet tölteni az eszközről, és azt szoktam mondani, ez a trükkös része, bocsánat, a dolognak, hogy megteheti azt az IT, vagy az admin egy adott cégnél, hogy ő egy eszközön kialakítja a környezetet ilyen kézi hajtány jelleggel, majd az XML-t letölti az adott eszközről, ott még módosít, amit ő szeretne benne, majd valamilyen technológiával visszatölti az adott eszközökre, vagy a többi eszközre. Innentől kezdve, hogy a többi eszközön egyrészt telepítve van az Enterprise Home Screen, másrésztről a megfelelő config file föl van töltve,
abban az esetben egységes állapotba lehet hozni az eszközöket, az elérhető szoftvereket tekintve, vagy éppen meg lehet azt tenni, hogy adott csoportokra különböző XML fájlokat töltünk le, és lehet használni. Na most miért fontos, és miért keresi sok felhasználó az Enterprise Home Screen-t? Azért keresik sokan, mert olyan cégek, akiknél 1, 2, 3, 5, 10, 20 eszköz található, ők nem biztos, hogy be fognak ruházni a későbbiekben mobil device management megoldásba, akár Sotier, Watch, Mobile Iron, stb. Sorolhatnám őket, amelyek rendelkeznek pontosan úgynevezett ilyen kioszk mód jellegű megoldással, amely kioszk módban meg lehet mondani, és lehet korlátozni, hogy mi elérhető egy adott eszközön, és mi nem. Tehát ott központilag ez megoldható. Illetve maga az Enterprise Home Screen használatának egyszerűsége tolja. Csak egy példát tudok mondani, például a Mercedesnél használják, annak ellenére, hogy komplett MDM rendszerük van. Ők azt gondolják, hogy ez egy borzasztóan egyszerű és nagyon könnyen használható megoldás, és inkább ebbe az irányba jöttek el. Na most, amit még mindenképpen szerettem volna mutatni nektek, hogy rengeteg megoldás van magán az eszközön, amellyel finomra lehet hangolni az eszköz használatát. Mi az, amit engedünk, mi az, amit tiltunk. Tehát nem csak arról szól a dolog, hogy én mindenképpen csak az applikációk szintjét szeretném beállítani, bár a gyakorlat azt mutatja, hogy az első lépésben ezt teszik meg legtöbb esetben a cégeknél dolgozók, mondván, hogy az egyéb IT rendszerekkel ők megoldják a biztonsági kérdéseket, viszont a felhasználók korlátozására az Enterprise Home Screen tökéletesen megfelel. Aki emlékszik, és itt volt adott esetben a múltkori alkalommal, amikor a StageNow-ban mutogattam dolgokat, és majd folytatjuk is a következő alkalommal egy röpke 5-10 perc erejéig, azok tudják, hogy akár azt is meg lehet tenni, és mind a két megoldás ugye ingyenes, mert a StageNow és az Enterprise Home Screen is a Professional csomagba tartozik, tehát eleve az eszközökön elérhető, illetve ingyenesen használhatóak, hogy maga a telepítést és a konfigurálást egy-egy csomagban megoldani, és gyönyörű szépen működhet, anélkül, hogy az IT-nak különösebb beavatkozást kelljen tennie, illetve nem kell az összes eszköz esetén nulláról berendelni az összes eszközt az IT-ről, és végiggyalogolni őket, amennyiben változtatást igényel a szervezet, hanem meg lehet tenni egy teszttel azon XML-nek a létrehozását, amely már tartalmazza a változtatásokat, és utána lehet publikálni StageNow-n keresztül, és amint az eszközre másolódik az XML fájl, onnantól kezdve érvényre jutnak a beállítások. Maga az Enterprise Home Screenről ennyit szerettem volna megmutatni. Most visszamegyek. Most azt lehet korlátozni, hogy mennyi idő után jelentkezzen ki automatikusan az adminisztratív szintről a user. Én most fél órát állítottam be, hogy itt a prezentáció során ne legyen gond vele, de természetesen, ha ez 30 másodperc, akkor automatikusan az eszköz nem használható esetén visszalép user módba, és onnantól kezdve az előbb megadott módszerekkel lehet használni. Amit meg tudok nektek mutatni, az egy végtelenül egyszer így a távoli részről, ugyanis ennek az egész sorozatnak azért lett volna jó néhány olyan eleme, amikor tantermi jelleggel szerettük volna ezeket megmutatni, ahol egy egységes hálózaton, stb. Tudtunk volna adott esetben élő teszteket tenni. Hogy minden eszközünkön a Push to Talk Express föl van installálva, most megnézzük, hogy ő vajon itt most lehet látni, hogy rögtön, amit említettem is, hogy már ezen a TC56-os új verzión is közli, hogy az Expresshez licensz szükséges, és alatta viszont lehet látni,
hogy különböző csatornák elérhetőek számosságot tekintve, és a felhasználó tulajdonképpen annyit tud tenni, ha be van licenszelve, vagy engedélyezi a Push-to-Talk Expressnek a használatát, majd gyönyörű szépen a megadott csatornát kiválasztva mindenki, aki azonos subneten van, és még a limitbe beleesik, azok, hogyha én kezdeményezek egy hívást, akkor tökéletesen lehet hallani. Megpróbáljuk elintézni, hogy valamikor, ha más nem, és reméljük, hogy itt a tavasz során mégiscsak létrejön egy ilyen, hogy a résztvevőknek, akik regisztrálnak, majd ezt Imrével megbeszéljük, hogy hogyan történik, akkor mi bekérünk egy ideiglenes licenszet, ami nem azt jelenti, hogy Zebra eszközre kell föltenni, mert Push-to-Talk nem Express, hanem Pro licenszet szeretnénk bekérni, és ezen licenszet megpróbáljuk egy ilyen csoportba berendezni, amit a Zebrával én megpróbálok elintézni, hogy most ne 90 napos legyen, hanem hosszabb legyen, és akkor tudjuk használni a Push-to-Talk Pro-t akár telefonon keresztül egymás között, és ez azért lehet fontos, mert amikor pre-sales folyamat során ti próbáltok prezentálni vagy demózni, akkor meg tudjátok mutatni ennek a használatát, stb. Nagyon fontos plusz információ, én is már tipikus demo effektként ezt tapasztaltam, hogy egymás mellett lévő két eszközön, egy szobában lévő két eszközön ne demózzatok se Push-to-Talk Express, se Push-to-Talk Pro-t. Ugyanis a felhasználók lehet, hogy megértik, de nehéz elfogadniuk egy szobában, hogy a Wi-Fi hálózat és egyéb tulajdonságok miatt van körülbelül egy másodpercnyi késés a hangban a túloldalon, és ilyenkor ők ezt sok esetben hibaként próbálják kezelni, de hát tudjuk, hogy a mellettem ülő embert általában nem ilyen eszközökön keresztül hívom föl, illetve hát ezt ugyanúgy akár a Skype, akár Teams-en, akár egyéb helyen tudjuk, hogy egymás mellett ülünk, egy callba vagyunk, akkor bizony némítani kell, mert borzasztóan zavaró az, hogy késik a hang, visszahalljuk, stb. Csak ez egy alapvető hiba szokott lenni, hogyha egymás mellett próbálják, és akkor hát ez zavaró, ez nem jó, stb. Ez lesz a visszajelzés ezzel kapcsolatban. Körülbelül ennyit szerettem volna bemutatni, nagyjából tartottam is az időt, nem tudom, hogy van-e kérdésetek. Most ezt úgy érzékelem, hogy nincs, vagy ha igen, akkor legyetek szívesek elküldeni nekünk írásba, vagy Imrének, vagy nekem, és akkor megpróbálunk a választ adni rá. Ami fontos, hogy a Solution Pathway-be megtaláljátok egyébként is a demo licenszeknek a kódját is. Ezek tényleg 5 eurocentesek, amelynek a rendelését meg tudjátok tenni disztribútoron keresztül, tehát Imréjéken keresztül, és ennek utána az élesítése az eszközökön lévő licenszmenedzseren keresztül történhet. Hogyha most még annyit, akkor mindenképpen itt a licenszmenedzser része. És akkor már lehet is a licenszet hozzáadni. Jó, tehát ez egy viszonylag egyszerű folyamat, de meg kell, hogy legyen. Ez régen úgy szerepelt, hogy mi adtuk a demo licenszet, és akkor minden ilyen körmönfont módon lehetett hozzáférni. Ezt akarta a Zebra egységesíteni, és ezért mondta azt, hogy tényleg fillérekért hozzáférhetőek a demók, viszont végig kell vinni ugyanazon a folyamaton, mint hogyha egy normál gyári licenszet rendelnénk. Én köszönöm szépen a figyelmet. Mi is köszönjük, Zsolt, a tartalmas előadást. Igen, egy picit túlcsúsztunk, de szerintem ezt már megszoktuk, ez a plusz 5 perc még nagyjából jó is volt. Itt a végén a licensz menedzser szerintem egy nagyon hasznos funkció volt, hogy megmutattad, köszönjük szépen. 2 hét múlva a folytatás következik, a téma hasonló, csak már egy kicsit mérnöki oldalról. Bármi kérdés van, akkor kérem, küldjétek e-mailben, ahogy Zsolt is mondta, vagy neki, vagy nekem, és akkor én továbbítom neki, vagy keressetek telefonon.
2 hét múlva találkozunk. A mai prezentáció itt a chat ablakban néhány perc múlva megjelenő linken visszanézhető, hogyha esetleg valaki szeretné, illetve előbb-utóbb felkerülnek az Ingram YouTube-os csatornájára is. Köszönjük a részvételt mindenkinek, sziasztok, kellemes napot! Sziasztok!